Tóth Árpád verse, áprilisi kapriccsó. Az útszél csupa pitypong, a bokrok csupa fütyhang, rigó fuvoláz, rája tíz zugból is felcsivog a csíz, hallgatja még a restély fél álmában a kastély, emelve tornyát álmatag, mint nyújtózó kart, bár a nap elönti friss aranyjal. A parkban rőt aranyhal, kövér úr sétál, lebegő hassal az édes levegő árjában. Sportruhája most szelítség csuhája, mert még nem kezdte üzletét, és tőzsdetippek tőzsetét agyában a mohóság helyett valami jóság zsendül, mint egy kis korai tavaszi virág szírmai, melyek sajnos lehullnak, ha majd a drága úrnak súlya alatt új és remek autója bőgve megremeg. Ó, áprilisi útszél, tréfás arcomba fut szél, rügyecskék, zöldacél, rugókó, fuvolás, aranyrigókó, csermelyhangú csízek, illatok, édes ízek. De jó most elfeledni, hogy az élet rút és vad dolog, hogy itt amennyi arc van, meg annyi csúnya harc van, s hogy botrány lenne, hajajaj, micsoda szifra szörnyű baj, ha most annak elejül, hogy tavasszal megbékül szegénység, bánat, szenvedés, belépnék e szép kertbe, és áprilisi merénylő, a hájas úrnak fénylő búbjára ráböknem szelíd öklöm vidám barackjait.